Üdvözöllek benneteket, sziasztok! Én Pap Dániel vagyok, és ez itt a The Fisherman. Egy baráti invitálás miatt érkeztünk ide, Nyéklátházára, a Koi 2-es horgásztóra, viszont sajnos a meghívóim megbetegedtek, ezért most egyedül veszük üldözőbe az itteni pontyokat. Remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó, tartsatok velem! November közepét írjuk, és ilyenkor már arra számítanánk, hogy minden kopár és szürke. De ha nyitott szemmel járunk, csodálatos dolgokkal találkozhatunk bármelyik évszakban. Több mint fél napja próbáltam megtalálni a halakat keresőhorgászattal, és az első kapás nagy meglepetésre mindössze 30 méterről egy mélyebb területről érkezett meg. Egy nagyon nehéz pecán vagyunk, nagyon sokat kellett dobni, össze-vissza kerestük a halakat, és végre jött egy kapás, bőven 10 kg feletti, gyönyörű szép nagy pikkelyű tőponty az áldozat, nagyon örülök neki. A mellettünk horgászó Király Bélával és Laszák Péterrel nagyon hamar megtaláltuk a közös hangot, és innentől kezdve együtt, jó társaságban kergettük a halakat. A délutáni és kora esti órákban Peti még elcsípett 3 csodálatos példányt, majd elcsendesült minden.
A nagy kapástalanság miatt behúztunk a tó legtávolabbi, nyugodt pontjához, és nem sokkal később hatalmas kapás érkezett meg arra a botra, és kezdetét vette a küzdelem az akadók mellett. Úgy döntöttünk, hogy behúzunk a túlsó part elé, mert ott reméljük a halakat, ott sejtettük őket, hogy ott vannak, és bejött az ötlet, az előbb volt egy szakadásom, viszont föltettem vastagabb zsinort, és megint elhúzta, és ez a hal volt az, 12 kg fölött van, és egy hatalmas küzdés volt, bementünk rá hajóval, nagyon örülök neki, nagyon szép hal. Szinte egyből, ahogy visszaengedtem a halam, füstölős kapás jelentkezett Béci egyik botján. Ezek a délutáni órák jóval sikeresebbnek bizonyultak, mint a délelőttiek. Várjál. Peti a part közeli botjával ismét belenyúlt egy tokhalba, szinte teljesen ugyanabban az időpontban, mint tegnap. Evezve vittem be a szerelékeket 200-220 méterre az este folyamán, de megérte, mert megérkezett a várva várt siker. Sötétedés előtt behúztunk egy botot a túloldalra anyával, és ahogy besötétedett, el is húzta ez a szép ponty.
Gyorsan visszahúztuk a szereléket oda hátulra, az öbölbe, és egy órával később meg is érkezett a következő hal, ez egy gyönyörű szép nyurgaponty. És ez a nyurga nem a sarokból jött, hanem egy közeli púpról, hát nem közel, 100 méterre van, szépen letapogattuk és el is húzta. Amióta itt vagyunk, etettem a part szélét, itt a gödröt, ami előttünk van, és már a második hal jött róla, ez a Goszti kis szellemponty. Na hát a pupról egy érdekes vendég érkezett, egy gyönyörű szép tokhal, nagyon nagyot küzdött, nagyon örülök neki, különleges. Ilyen hajnali 4 óra fele elvittem az egyik szereléket egy púpra, tehát kitapogattam, igazából letettem a botot kint, elindultam a szerelékkel, szépen kézzel kitapogattam, hogy hol indul felfele, letettem, és nagyon koncentráltan raktam rá egy kis kaját, kukoricacsíra pelletet és monkey pelletet. A csalim egy 16 millis halibut volt, egy mangós kukoricával kikönnyítve, és most reggel egy 2 óra múlva húzta el, és egy 15 kg feletti ponty pihen itt a bölcsőben, meg is mutatom nektek ezt a halat. Na és itt is van ez a gyönyörű szép 15 kg feletti ponty, nagyon nagyot ment, nagyon szép, nagyon örülök neki, megaranyozta ezt a pecát. Vissza is engedem ezt a gyönyörű halat. Nagyon örülök neki. Viszlát, barátom! Mua! Eddig úgy gondoltam, hogy mivel nem olyan sikeres a taktikám, ezért nem akarok véleményt formálni róla, elmondani, hogy mi működik, viszont most, hogy már azért sikerült jó pár halat fogni így a végén, el szeretném mondani, hogy próbáltam, mit próbáltam, és mennyire működött. Szóval mielőtt eljöttünk ide a pecára, én mindenképpen keresőpecát terveztem, egy metód pecát, hiszen mindenféle mederviszony van itt előttünk, mély, sekély, minden akadó, és úgy gondoltam, hogy tudok majd ezzel halat fogni, viszont sajnos hát az első 2 napom során egy darab kapás érkezett erre a módszerre, és ezért utána elkezdtem húzigálni a cuccokat ólommal,
és hát ez működik. A túlsó partnál, az öbölből onnan szoktak jönni a kapások, meg találtam, hát nem is találtam, mert igazából itt voltak ugye a BC-ék, és le voltak bójázva, és attól balra van egy púp, amit megkerestem este, és onnan jött még egy pár kapás. Igazából nagyon pontosan tudom így letenni a szereléket, nagyon pontosan tudok rá etetni, nagyon keveset, tehát tényleg csak az ólom köré egy maréknyi cucc, és ez az, ami a legjobban működik. Csalinak pedig egy Hollywood pellet, 14 vagy 16 millis, és egy mangós corned társz, ugye gumikukorica, large méretben. Ez adta szinte az összes halat. Épp, hogy visszahúztam a púpra, a másik botot is újra húztuk, és egyből kijöttem, nézem, le van ejtve a jelző. Felhúzta, és ez a tok volt a jelentkező. És az a botom, ami a púpra van húzva, bójázott helyre, megint elsült, és egy igazi nagy pikkelyű bányatavi töves húzt el, 12 kg fölött van, és nagyon örülök neki, nagyon-nagyon szép hal. Sajnos véget ért a 60 órás túránk itt a Koi 2-n, és összegezve az egészet úgy gondolom, hogy egy nagyon hasznos peca volt, hiszen nagyon sok mindent tanultam ismét, itt a BC-éktől, és úgy gondolom, hogy azért a végére sikerült egy szép eredményt elérnünk a hideg víz ellenére, és nagyon jól éreztem magam, remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és remélem, hogy velem tartotok a legközelebbiben is. A viszontlátásra, sziasztok!